A magyar kormány ismét becsapott bennünk. Ilyen körülmények között, barátaim, egyetlen lehetőségünk marad. A fegyveres harc. Ami az egyetlen biztosíték lenne arra, hogy népünk érdekeit végre figyelembe veszik. Fegyveres felkelésre szólítjuk fel a hazafiakat. A kompromisszumok árán kikényszerített béke mindig rövid életű. A béke megőrzésének leghatékonyabb módszere a háborúra való felkészülés. Fegyverbe, fegyverbe, bátor katonák! Elő a bosszú szabjáival! Fegyverbe, fegyverbe! Csak a győzelem vagy a halál hozhat feloldozást! Magyar honfitársaim! Ideje félelemmel csapást mérni a polgárság szívébe. A katonai erő bevetése ebben az esetben hasztalan. nem fáradunk el, nem ingunk meg, és nem vallunk kudarcot.